Növekedés szempontjából a kálciumot tartom a legfontosabbnak, de szerintem ez egy olyan vitamincsalád, amit pont azért szeretünk, mert mondjuk 3 gumivitamint és egy ilyen kis tablettás vitamint így egyszerre meg tud enni a gyerek, amitől azt érzi, hogy most ő nagyon sokat kapott. Amikor a kislányom kicsi volt, akkor nagyon sokszor voltak emésztési problémái, és mindenféle probiotikumot kipróbáltunk, hogy ez helyre rázódjon. Én emiatt nagyon szeretem és nagyon fontosnak tartom ezt a vitamint, mert azt gondolom, hogy minden kisgyermek életében nagyon fontos az, hogy az emésztése rendszeres legyen és rendben legyen. Szerintem a gyerekvitaminnál 3 fő szempont van. Az egyik az, hogy azt tartalmazza, amire a gyereknek szüksége van. A másik az, hogy illatos legyen, a harmadik pedig az, hogy olyan íze legyen, hogy tényleg szívesen megegye. Szerintem a példamutatás az nagyon fontos egy gyerek életében, és az, hogy mondjuk rajtunk is azt látja, hogy mi napi szinten szedünk vitamint, az őt is arra fogja sarkalni, hogy akkor ez egy természetes dolog, és igenis vitamint kell szedni. Most egyelőre gumivitamin formájában tudnak a gyerekek ehhez hozzájutni, de én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy majd ez a dolog az élete részévé váljon, és majd utána felnőtt vitaminokat is szedjen. Mindegyik vitamint pont ugyanannyira tartom fontosnak egy gyerek életében, ezért én biztos nem tudnék egyet választani, hanem azt gondolom, hogy ezt komplexen kell beépíteni egy gyermek immunrendszerének a támogatásába, és emiatt én biztos, hogy a 4 terméket együtt használnám, és nagyon fontos, hogy így viszont kedvezményesen lehet őket megvásárolni.